Hey mindenkinek! Üdvözlök mindenkit a következő SCP részén. Tudom, az előző befejezés kicsit csúnya volt, de csak így veszlek rá titeket, hogy nézzétek meg a következőt, úgyhogy lássuk, hogy megérte el várni. Nem lehet bemenni. Valaki azt mondta, hogy a narancssárga kártyával be lehet menni, meg hogy valaki azt mondta, hogy be lehet ugrani hozzá. Ami igaz! Hello? Commodore 64? Itt vagy? Commodore? Ó, egy kód kell hozzá. És akkor ki tudok jönni? De most akkor vele mit tudok csinálni? Commodore, please. Hogy tudok vele társalogni? Ezt nem tudja valaki? Gondolom, ilyen bináris kód kell hozzá, gondoltam én. Ott van fönn valami. Legyek csúnya és átcsaljam magam? Tudjátok mit, ha már bunkó voltam az előző részben, akkor most elmentem, és akkor átcsalom magam, drágáim. No clip onnan. No clip on. Miért megkérdezzétek kommentekbe F3. Mi a... Csak egy beszélgetés. Hát ez csak egy beszélgetés az SCP-vel. Én azt hallottam, hogy most már beszél is hozzánk. Hoppá. Ezek szerint nem. Nem tökölöm át magam még egyszer, úgyhogy csak szintén átrepülök. Na. Hát, egy próbát megért. Menjünk tovább. Ez innen jöttem volna. Mi a szar szoba ez? Nem, már ide fölöslegesen jöttem? Ide fölöslegesen jöttem. Ha tudnék kódot, ha tudnék egy-két kódot esetleg, akkor tök izé lenne az egész. Te nem vagy kód esetleg? Akkor menjünk a Omega Warhead Penisbe. Azt hiszem, régen az játék még arról szólt, hogy hú, de ijesztő, ez egy pislogsz és jön el a szörny, most meg már nem is találkozol vele. Kicsit furán. Hívjuk fel az armort. No, semmi extra. Nem tudom mire jön. De érzem, hogy valamit elrontottam. Szóval ja, régen erről szólt, hogy SCP-173 így ugrál a pályán, most meg legelején látod, azt onnantól kezdve talán... Mit csináltam a világban? Felborítottam a dimenziót.
Itt van, bazd meg. Itt van a tető, hallottátok, hogy lépett egyet? Itt van ez a ganéfejű. Tudok nem, ezeket a helyeket gyűlöm, mi ez a hang, te? És itt mit hagytam ki? Ide. Igen, nem megyek a izéhez, aztán szívroham. Van meg ilyen vicces. Seriously? És minden szaron át kell mennem? Minden szaron át kell mennem? Itt még SCP-49 is itt van. És visszafele találkozom vele, fogadjunk. Legutóbb csak így elfutottam előle. Basz meg! Hé, te nem maradsz. Te nem maradsz. What the fuck? What? What the... Ne! Kijátszottam! Hát bassza! Átkúrtam SCP 173-at, milyen jól kijátszottam is. SCP-49? Te vagy ez? Mi megcsináltam? Szórakozik velem ez a játék. Valahol kihagytam valamit. Utálom ezt a részt. Hé! Legalább egy helyben maradna. Ó, szóval itt át lehet csalni. Köszönöm szépen, Old Man, vagy Old Man? Shy Guy? What the fuck? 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 Melyik ajtó? Melyik ajtó miatt ki? Ja, erre nem voltam persze, ami a legijesztőbb. Nem, de... Oh, yeah. De... Én átlátok. Jaj, ne! Megint egy kódos ajtó, mi lehet a kód?
Igen. Oké, szia. Jó, jó. Na, jó, oké. Kopi, akkor mikor jön a kopi között? Jó, oké. Hagyd, mert lemegyek kaját csinálni. Oké. Szia. Anyukám elmegy. Nem állok még készen erre az update-re, én úgy érzem. Fuck. Ne! Lássuk, mire képes ez. Remélem arra, hogy elvigye a szívemet, mert barát nem átjön be. Micsoda? Ja? Jó, Mi fura, hogy a 0.35-ös, meg a 0.49-es, ez két maszk. És hát mindkettő ilyen, kicsit ilyen velencei. Tehát itt nem tudom. Ez olyan fura. De ha látják, jobban megnézitek, akkor tök jó kedve van, szóval szerintem bemegyek és nevetek. Gondolkodtatok már azon, hogy ez az agy ezzel a szemmel, ez mit jelent? Jöhet, hogy mi az, hogy hallucináció? És azt vágjátok, hogy be kéne mennem és nem húzni a kurva időt? Na jó van. Szia boldog maszk! Mi? Ne. Oh, thank God. Someone actually found me. I thought I was done for a moment there. Jó vagy, haver? I can get us both safely to the surface. Just find the control panel in there and open the chamber doors for me. Hinnem kéne egy maszkos embernek? Ahogy az úr kéri. Jó. De jó, és én döntök, hogy milyen sorsa. Well, what are you waiting for? Várjál! What? Do you not? Alright. I admit it. I wouldn't blame you if you don't think I look trustworthy. But please, I need your help, and quickly. The mask has been stuck to my face for some time now, and I think I might need medical attention, or it might kill me from the inside. Just let me out, and I can find us an exit in a matter of time. Jó, én kiengedem. Unfortunately, I never had any intentions of taking you with me, so this is where we part ways. But for the sake of my freedom, I have reason to believe that SCP-079 has taken control of the facility's systems, including the door system. Your best bet is to appeal to it somehow. Hopefully you can come to a compromise. However, it does not control the warheads, which you should disable remotely in the event that something goes wrong. No. Az ajtó el fog állni, fogadni? What the fuck? What the fuck? What? Mi a szar? A szarom ez?
Elhaltok, ugye? Mi a franc? Mi lett ebből a játékból? Hogy meg vannak ezek csinálva, te? Kifejezett? Valamiért úgy érzem, hogy a maszkos csávóval nem utoljára találkoztunk. Az a baj, hogy én szinte mindenkiben próbálok bízni. Ebből következik, hogy legtöbbször meghalok. De olyan jó érzés, amikor az emberben bízol, és akkor tényleg normális emberről beszélünk. Na jó, viszont kifutottam az időkből, most már így is nagyon hosszú a videó, úgyhogy legyetek itt velem a következő részen, valószínűleg most már ki fogok jutni. SCP nagyon jó lett. Nagyon jó lett ez a játék. Annyira ki lett most már dolgozva, már egyszerűen van az út, csak ki kell találni. Ennyi, semmi bug, semmi ügyesség. Vagy volt egy-két fura bug, de jól jött, úgyhogy legyetek itt velem a következő SCP videónál, bármikor is legyen, bárhol is legyen. Szeretettel, sziasztok! Wihi! Ez mi volt?